Sziasztok! A feleségem találta az IKEA-ban magának egy kültéri padot 90 000 forintért. Én pedig azt találtam ki, hogy ennek az árából inkább szokás szerint vegyünk gépeket meg szerszámokat ide a műhelybe, a padot meg majd ezekkel megcsinálom én ingyen. Hát ehhez kezdésként el kell mélyedjek egy kicsit az asztalos mesterség rejtelmeibe, mert ahhoz nem igazán értek, és azt gondoltam, hogy először kitanulmányozom a csapolt kötések közül az egyszerűbbeknek az elkészítését. Ehhez ilyen favésőkre is szükség lesz, ezeket a fateromtól kaptam, az ő műhelyébe hányottak, és ő nem használta őket semmire. Azonban ahhoz, hogy ezeket használni tudjam, ezek ilyen fanyelű vésők, ezeknek a használatához fakalapács is kell, meg egyébként az asztalos munka során például a ragasztandó ilyen fatiplivel összeillesztett részegységeknek az összeütéséhez is jó, ha van egy fakalapács, mert annak a feje nem roncsolja a fát, hanem nem hagy rajta nyomot. Viszont azt gondoltam, hogy akkor már egyrészt az első asztalos próbálkozásomnak jó lenne, másrészt meg pénzt is spórolhatok vele, hogyha a fakalapácsot sem veszem meg pénzért, hanem elkészítem magam. Ebben a videóban ez fog történni, tartsatok velem ma is! Na és természetesen, mint nagyon sokszor, most is megpróbálok hulladékanyagokból dolgozni, hogy ingyen legyen a dolog. Itt van a műhelynek a teteje, az egy ilyen raktár, ide évekkel ezelőtt csináltam egy ilyen tetőt, és akkor ide aztán mindenféle, ami még valamire jó lesz, ide kerül. Itt vannak ezek például ez a hordó tetők, ebből például egy tök jó ilyen rusztikus órát lehetne valami jó kis mechanikus óraszerkezettel csinálni. Ezekből a kecskék által lerágott almafa ágakból már készítettem is korábban megrendelésre ilyen asztali lámpákat, mert szerintem tök jól néz ki, ahogy így le van rágva róla a kéreg. Meg egyébként itt baromi sok minden van még, és ott belül vannak ilyen maradék tölgyfa deszka darabok is, amiket korábban ilyen hifi állvány meg egyéb bútorkészítésből maradtak. Mindjárt előváljom őket, és akkor abból keresünk valami megfelelő méretű darabot. Na, ott vannak bent. Amint látod, ezek például itt kőr is, deszka maradékok, ilyen 1 méteres darabok, itt egy tölgydeszka, sima fenyő cseréplécek, meg van itt minden. És ezek pedig ilyen tölgyfa maradékok. Nem is tudom, mondjuk akár ez egy ilyen lépcsőlap darab. Ez pedig egy ilyen deszka darab. Na, itt van ez a fa darab, így ugyan van egy ilyen kérges része, de nekünk ekkora nem kell, hanem így körülbelül 2 ekkora téglalapot fogok kivágni belőle, és akkor azokat így egymás mellé ragasztva kapunk egy ilyen vastag fejet. Ennek a súlya is meg lesz, mert hogy tölgyfából van, ennek azért van súlya, és a nyele pedig azt is előkerestem, itt volt a műhelyben, itt kallódott, ez pedig egy gerebjenyélnek a vége, már nem is emlékszem, hogy mire használtam a többi részét régebben, minden esetre valami, fogalmam sincs, nem fenyőből, hanem valami keményebb fából van, úgyhogy ez teljesen jó lesz a nyélnek. Most az fog történni, hogy ide felrajzolok 2 egyforma téglalapot, azt kivágom, ezután ezt a 2-t így egymás mellé fogom ragasztani. Még az is lehet, hogy két fatiplivel megerősítem, nem mintha kellene, mert egy ilyen nagy felületen összeragasztott fadarabok nagyon erősen tartanak, hanem azért, hogy a fatiplizést is egy kicsit gyakoroljam, és akkor utána pedig bele fogjuk fúrni a nyélnek a helyét, és utána a nyelet is beleragasztom. Ja, meg hát természetesen a fejet majd a
ugye nyilván nem fog sikerülni teljesen tökéletesen egyforma méretűre vágni a két darabot, amit összeragasztok, és ezért utána majd mindegyik oldalát, miután a ragasztó megszáradt, teljesen összecsiszoljuk síkba, és akkor utána belefúrom a nyélnek a helyét, beragasztjuk a nyelet, és tulajdonképpen ennyi. Úgyhogy akkor nézzük a munkát lépésről lépésre. You know I knew you were the one. Can't seem to keep my mind off you, girl. Yet you say that you feel no love. Please don't leave me, baby. Don't let me go. I'll be lost in this world without you, honey. But you already closed the door. Don't know what else I can do for you, babe. No, I've always been by your side. With some time I know the wounds can heal. Put out the fire in your eyes. Please don't leave me, baby. Don't let me go. Be lost in this world without you, honey. But you already closed the door. No, I've always been by your side. With some time I know the wounds can heal. Put out the fire in your eyes. Please don't leave me, baby. Don't let me go. Be lost in this world without you, honey. But you already closed the door.
Na, hát kész. A végén még egy méhviaszos vakszal bekentem, ez saját gyártmány, méhviaszból és kókuszsírból van, összekeverve, össze van olvasztva, és egyébként nagyon jó a fára, mert nagyon szépen kihozza a fának a mintázatát, elmélyíti a színét, és hogyha vissza van törölve egy papírtörlővel rendesen, akkor egyáltalán nem csúszós, vagy nem képes zsíros felületet, úgyhogy én nagyon szeretem, én ezt szoktam polcokra, meg egyéb dolgokra is használni. Na, a lényeg, hogy kész lett a kalapács, ilyen, az egyik fele ugye itt derékszögű, a másik fele egy kicsit ilyen másmilyen szögben áll. Ez egyébként gyári fakalapácsoknál is alkalmazott, hogy ilyen szögben áll az egyik oldala, így a vésőt jól lehet vele majd ütni. Én elégedett vagyok vele, lehet, hogy a nyele egy kicsit hosszú, de tulajdonképpen nem muszáj a legvégén fogni. Én szerintem a súlya is megfelelő lesz. Szerintem igazság szerint még jól is néz ki ahhoz képest, hogy ez egyáltalán nem volt szempont. A lényeg, hogy új tapasztalatokkal gazdagodtam, meg nem kellett kiadni egy fakalapácsnak az árát. Remélem, nektek is hasznos volt ez a mai videó. Hogyha igen, akkor szokás szerint nyomj egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!